ide kiültem friss levegőt színi, mert én csak így friss levegővel élek. Hát én most fogok megházasodni. Hát ez nem eszik, ez levegővel él. Meggazdagszunk! Kati! Leszel a felesége? Leszek! A lány azonnap jól bélyed, hogy ne kelljen többet ennie. Hazamentek, eljött az este. Eljött a reggel. Ja, jó van, Kati fiam. Keljél fel te is. Pirítsál nekem egy jó karé kenyeret. Csinálj egy csupor kávét. Te fiam ugye nem eszel? Nekem megcsinálod, és menjek. Jó, jó. Kati, hát te mit csinálsz? Hát nem azt mondtad, hogy te nem eszel? Hát úgy is voltam bizony örökkétig eddig, hogy mind csak levegővel éltem. De nem tudom, mit csináltál velem az éjjel. El kellett roncsál. Ki kellett lyukasszál. Nem, most mind szívom be, és megyen ki. Most már muszáj egyek. Elrontottam.